Nincs még egy ilyen. A törökben is vannak ilyen szavak, de 10%-a sincs a magyarnak. A törökök miért jön ide augusztus 20-án Erdogán? Egy hatalmas nagyúr, ugye, óriási hatalommal bír. Azért, mert az szkíta ősiségünkhez akarja kapcsolni a saját ősiségét. Az jön az államalapítás ünnepére ide Erdogán, mert ezt szeretné, de semmi közük a mi ősiségünkhöz. Sokkal újabbak, semmi közük. Itt is vannak török szavak, bicska. Itt maradt a 150 év alatt. Bicska nevű török szó. Sok minden. Keveredhettünk vele, biztos, hogy van ilyen. Biztos, hogy van ilyen 150 év alatt, itt minden megtörtént. De mégis letisztult. Azt mondják, akik ebbe évtizedeket eltöltöttek, hogy a Nagy Magyarország az egy olvasztó tégely. Eleve úgy néz ki, mint egy dió. A dió meg úgy néz ki, mint pontosan, mint az agy. Tehát Kisdínes író egyszer leírt, hogy Agy Magyarország, és a diót, vagy az agyat rátette a Nagy Magyar. Pont ott van. A Kárpátok vonulatai úgy néznek ki. Tehát ami agyamen dolog, de ez így van. És milyen a kisgyerek, aki állandóan elítás? Azt mondjuk, hogy agyas. Ne agyaskodjál már itt, mert sokkal több esze van. Bíró Lajos odáig elment, ha ismertek Bíró Lajosnak nagyon-nagyon-nagyon sok bármilyen könyvét elolvasol, az egy csoda. Ő odáig elment, hogy összevetette a külföldi ugyanolyan éves gyerekek és a magyar ugyanolyan éves gyerekeknek a rajzait. Az egyiknek van egy égi jelentéstartalma. A másik az rajzolgat, persze, de nem jött közel, nem tud kommunikálni az éggel. És a magyar nyelv alapvetően, én elmondom egy mondatban, hogy mivel különbözik minden más nyelvtől. Abba különbözik minden más nyelvtől a részletgazdaságon mindenen kívül felül, hogy a szónak a hangsora kifejezi a jelentést. Ugye azt a német, hogy hammer, hópihe. Ez úgy, hogy kalapács. Érted? Kalapács. Érted? Vagy azt mondom, ki fogom mondani ezt a szót, és megjelenik az agyadba azonnal. Figyelj ide, fogaskerék. Ne gondolj a fogaskerékre. Nem tudom az angol, hogy mondja, de ami ricnis vasnak mondja, vagy egyebek. Azt mondja erre a német, azt mondja, hogy nélkül kéz cipők. Ohne Handschuh. És én azt mondom, kesztyűtlen. Millió ilyen pillanat. Megetted? Megetted? Márti. Egy szóval mondd egy bármilyen nyelvet. Nem tudod? Azt mondja, voltál te evés? Egyszer el lehetne szórakozni, hogy egy angol szöveget szó szerint lefordítunk. Tarzan hozzá képes, kérem, egy irodalomtörténész. Tehát és ők így beszélnek, és így gondolkoznak. Annyira nem akarok senkit bánt. Hát George Wake idegrohamot kap tőlük. Hát nézd rá egy fényképre, ahol jelzőtáblák vannak. Oda van írva az hogy fordulj jobbra. Érted? Mert nem tudja különben. Pirosnál oda, hogy állj meg. Nem elég a piros. Amerikában így van, vagy nem így van? Így van, így van. És egyszerűen ott annyira, hogy egy kultúr, tényleg egy nagyon nagy szabadság és egyebet, szabadkönyvesek alapították, stb., de egy fejlett nemzetnek gondolna az ember, ugye? És mikor például 1941-ben Orson Welles csinált egy nagyon jó sorozatot, és a sorozat végén ön berobta ezt a poént, hogy idegenek kezdik megszállni Amerikát. Hát az egészet le kellett állítani, és el kellett mondani a rádióban, ezek nincsenek, kérem szépen, a hírekbe elhozott, hogy ez csak egy fikció, ne féljenek ettől. Értitek? Tehát egyszerűen el kellett mondani, többször is abba kellett hagyni az egészet. Mert az emberek meg voltak zavarodva. Egyszerűen úgy tudom, hogy egyszer egy tengeralattjáró, egy német elérte a háborúba Amerikát. Elérte Amerikát, ott a tengeralattjáró, hát ott abban nincsenek azért földi eszközök, meg tankok. Volt egy motorkerékpár, meg 2 géppuska, valahol ezek ott partra szállt, és elkezdték az embereket géppuskázni. És az emberek nem menekültek, nem volt se, tehát egyszerűen csak álltak és néztek. Aztán mondtak, ezek őrültek. Ezekkel harcolunk. Hát mi háborúba állunk veletek. Csak nézett mindenki ki a fejéből. Ja, ezt is lelőtték. Hát már 4-en elterültek itt mellettem. Milyen érdekes. Itt ilyen piros. És hát egyszerűen, értitek? Tehát egyszerűen a mosott agy elképesztő. Adolf Hitler maga azt mondta, csináljátok már meg azt a rohadék televíziót. Hát ezt akarom, hogy minden birodalmi lakásban legyen tévé, és közvetlenül beszélsek hozzájuk. Értitek?
Hát ha ez megvan, nem is tudom, mit érnek el. Mi jó, hogy nem lett kész. Ugye Kevin Tudor maga mondja, milyen jó, hogy a tigris tankból csak 600-at tudtak gyártani. Mert ha gyártanak 2600-at, megfordítják a világháborút. El kell olvasni, tigrisek a sárban. Egy Otto Kárius nevezetű ember leírt, hogy elképesztő, miket művelt velük. Tehát mint macska az egérrel. Elképesztő, olyan technikai fölény, meg minden. Tehát hihetetlen. És visszakanyarodva ide ránk, a találmányainkat nagyon sok esetben mások alkalmazzák. Mai napig ugye egy egyszerű lakásbemérés. Mit keresünk? Vízvet, meg Hartmann zónát. Miért Hartmann zóna? 1981-ben egy körzeti orvos kitalálta Nyíregyházán, hogy a pálcátig tologatja, meg ilyen régi orvosi tankönyvekben 1905 előtt még a radiesztézia szerepel. Na hát ő talált valamilyen könyvet, hajtott el részpálcát, elkezdett így tologatni. És még nézte, hogy észak-dél-kelet-nyugat irányba 2 méterenként, 30 centinként a pálca elmozdul. És ott furcsa érzés van, meg a macska mindig abba fekszik bele, főleg ahol 2 találkozik. És elkezdte ezt publikálni. Na hát azonnal kirúgták. Kihelyezték egy Lónya nevezetű kis helységbe az ukrán-orosz határ mellé körzeti orvosnak. Hát, kitettek, ment, kérdezik meg a doktor úr, kiment minden lakásba, bement, te azt tedd az ágyat ide, oda tedd az ágyat, itt feküdjetek, stb. És nem lett munkája. Ugyanis az emberek nem betegedtek meg. Lónya határába megállt az influenza, megállt, 1-2 biztos volt, de csak elvétve, azért, hogy a kivétel gyengítse a szabályt. Mindenki egészséges lett. Ez 81-ben. Ezzel az emberrel találkozik Kovács András, és bevezet és behozza, hogy mérjük a lakásokat. Innen jött az egész. Ennek az embernek a eltörölt írásait olvassa egy Hartmann nevű fizikus, és ő publikálja. Természetesen hagyják. Sőt, milyen jó dolog, ugye? És ezért a Hartmann zónák. Hartmann zónák, 2 ennel. Ami egy geopatikus sugárzás, meg a vízerek. Ezeket el kell kerülni. Ez a 20. század csodája. A 21. század csodája, az már az elektroszmogvédelem. Az már sokkal durvább. Ugye, mert a 20. században ez nem volt annyira. Rákóczi Ferenc idejében az parasztember hazament, az árnyékban a csürmei lefeküdt a földre, Natáliától tudjuk, Kövesi Natáliától még megvolt a mágnesesség, 20 perc aut és feltöltődött. Ette a kenyeret, a kolbászt, a szalonnát. Most az a parasztbácsi itt lenne, azonnal vinnék a ízére. Próbálná meg így az életét. Meg az adó, meg a nettó, meg a áfa, meg mit tudom én, úgyhogy akkor ezt meg lehetett csinálni. De azt az életmódot ma megélni, hát elég nehéz. Ezt a Földnek nincs annyi mágnesessége. 1. Ugye? 2. Olyan elektroszmognak vagyunk kitéve, ami akkor nem volt. Olyan immunitás csökkentő dolog, hogy valami brutalitás, értitek? Tehát hihetetlen. De ezeken is tudunk védekezni, mert muszáj vagyunk együtt élni vele. Nem tudom, mennyire azt szokja meg a szervezetünk, de pár száz év alatt azért alkalmazkodunk. Gondolom én, de erre nem tudok többet. Meglátjuk. Magyarság. A magyarságot minden áron el kell pusztítani, minden téren. Mit gondoltok, miért van az, hogy csak a magyar autókat abba tudod megkülönböztetni, 2 Porsche-t egymás mellé raksz, minden magyar autónak a szélvédőjén baloldalt lent van egy olyan jelzés, amit helikopterről 500 méterről leolvasnak. Éjszaka. Se a szlovák rendszámon, se a románon nincs. Ez azért van, hogy tehát minket akarnak nincs ez. Tudjátok, mekkora szabadság van? Nekem volt szerencsém építkezni Romániában és Magyarországon is. Hát Romániában minden szabad, Magyarország meg betegesen túlszabályzott. Engedélyeknek az engedélyességét kell kérni, de erre vannak emberek, akik ezt megcsinálják, jó pénzért kezd ki tudod váltani, időt tudsz megtakarítani, mert pénzt keresni még tudunk, de időt azt már nehezebb. És értitek? Olyan szabadság van, hogy valami elképesztő. Magyarországon, Romániában tudom, barátaimnak vannak napelemei. 2 évente egyszer olvassák. Csinálsz, amit akarsz, hozd ki magad nullára, kész. Itt 5 forintért átveszi, ha jól mondom, hogy javítsatok ki, és kapod 200, kapod vagy 47 ér, vagy 77 forintért. De a magyar, tehát nagyon olcsó az áram, ilyen még nem volt Romániában, drágább az áram. Mikor voltak ezek a stoppok, hogy mennek az ástoppos üzemanyag, ilyen soha nem volt, hogy Romániától olcsó volt az üzemanyag nálunk, meg pár évig. De az áram most is olcsó, de ez is nem az, aminek látszik. A kis emberek megkapják az olcsó áramot egy bizonyos
bizonyos mennyiségben. De miért? Mert ők sokan vannak. Tudjátok, mennyire kapja a vállalkozó? 3 lej 20-ban ér. Azaz 240 forintért. Egyszerűen egy ajtónak a festése 100 euró volt. Most 200. Mert annyi a villanyszámla, hogy egyszerűen ölnek meg mindenkit. Egyen nem számolnak, hogy teher alatt nő a pálma. Ilyen elnyomás, mint Magyarországon, sehol sincs. Sehol a világon. Teher alatt nő a pálma, ugye mivel a szaldót megszüntette pártunk és kormányunk októberrel tavaly, most talán állítólag visszahozzák, vagy nem, mert jön a választás, de ha nem is hozzák vissza, ha visszahozzák, leálltak a napelem forgalmazók. Pak, onnantól nem kell senkinek. De annyi ember vett előtte, hogy február 11-én az idén többet termeltek a napelemek, mint Paks. Februárban. Akkor júniusban mi volt? Paksnak a 3-szorosa. Érted? Most mit csinálnak, akinek van pénze vállalkozó? Mindenhova napelemet tesz. Mert kénytelen napelemet tenni, mert megdöglik, értitek? Hát 240 fontos árammal dolgozni, hát akkor egy könyvet, vagy mindent úgy meg kéne emelni, be kell építeni az árba, de annyira be kell építeni az árba, ami már szinte versenyképtelenné akarja tenni a magyar vállalkozókat. De millió találmány van itt Magyarországon, amiről ugye tilos beszélni. Most a legnagyobb autóforgalmazó cég, a Duna Autó, vagy Buda Autó, nem tudom, Buda vagy Duna, nem tudom, mindegy. 20 márkát képviselnek, a legnagyobbak az országban. Ennek az ügyvezető igazgatója, kereskedelmi igazgatója történetesen a rokonom, ez most derült ki egy családi találkozón. És elmondta, te tudtátok azt, hogy a BID nevezetű, mit is jelent a BID? Az egy márka. Villamos buszokat gyártanak. Ezek teljesen magyar tulajdonban van. Ezek Egerben megjelentek, BID. B, az a, majd eszembe fog jutni a neve. Mindegy. Lényeg az, hogy BYD. Magyar tulajdonban levő gyárs nem győznek termelni, és 27-ig le van foglalva a kapacitásuk. Eladták, amit még nem termeltek meg. És Egerben is megjelentek ezek a buszok, olyan gyorsan mennek, a buszvezető élvezi, és az embernek kapaszkodni kell, mert annyira gyorsul, hogy és pillanatok, akkor leveszi a gázol lábát, akkor meg termeli vissza. Tehát ez jó világ van. Tehát rengeteg magyar, most jönni fog ki a magyar sportkocsi elektromos. A Teslában 100 kW a legnagyobb akkumulátor. Ezek már 140-ről akarnak indítani. Az azt jelenti, hogy 1000 kilométert el fogják érni. El fogják érni 1000 kilométer. 1000 kilométeres hatótáv azt nem tudja egyetlen személyautó se. Csak úgy, ha dombról lefele hátszél, meg 70-eznek. Úgy lehet. Úgy lehet. Én is voltam, ahogy kiszámoltam, amikor mondta valaki példának, azt nem tudom ki, hogy ki az, akinek kifogyott az üzemanyaga, nem volt még olyan autón, hogy ne fogyasztottam volna ki. Mert szórakozok. És akkor teljes erőből tolni kell, hát itt van az a szamár, kérem, jól nézzenek meg, akár be is keltezhetnek. A Nissan X-Télemet 2,5 kilométeren át toltam, kérem szépen. Pedig betettem, én láttam, hogy elér a kútra, én láttam. Mint a cigánylova. Megszoktam az éhezést, de pont előtte halt meg. Biztos hátulról láttad az autót. Igen. Láttam, hogy elérem a kutat, aztán betoltam a kútig. De a kút közben bezárt. Mert 1 kilométert tudom csak tolni körülbelül. Terepjáról tolni nagyon nehéz. Higgyétek el. Röhögött ott rajtam sok mindenki, akkor jött egy ember, ó, gyere, behúzzak. Kicsit rövid a kötelem. Meg nem érdekel, nem bírok állni. De az a kötél csak 2 méter volt. Én mondtam neki, hogy figyelj, nehogy fékezz. Mert nincs szervom. Hát nehogy fékezz, mert hát az a 8 kilométerig behúztak a Füzesabonyi kútig, azt itt leizzadtam, hogy háromszor, a végén már nem is izzadtam. Ez már olyan halálközeli élmény, hogy tudod, 220 felett észre sem veszed, és takadod a valóságot. 200 fölött a jelenbe jössz. Most már az autók lassan 300-zal mennek, ott még inkább a jelenbe jössz. Úgy vagy tojva az egót, hogy és ezt élvezed, csak vigyázz, mert függést okoz. Na ez is azt okozta. Tehát függést nem okozott, mert még egyszer köszönöm szépen, nem kell. De mikor, és egy mikrobusz volt, aminek nem volt ablaka. Tehát nagy fehér lepedő, érted? 2 méterre így előttem. Tudtam, hogyha beveri a féket, hogy megfelelően, mondtam, és meg ráadásul húzott, mint a bolond. Tehát mentünk 80-nal. Tehát na, kijön egy macska, neki bekapcsol az, hogy ne üssük el a macskát. Nem az, hogy ez a hülye ott van mögöttem. Úgyis rátol a macskára. És mindegy. Ez így nevetséges, de az ember megkapja ott, ahol nem számít. Úgyhogy Don Boyer belelátott. Első találkozásom Don Boyer rám néz, intett Szilárdnak, hogy gyere csak. Oda jött, mondja, a kevesebb néha több. Ezzel el voltam intézve.
És ez akkor tényleg jellemző volt rám. Utána hozott még példákat, itt a C-vitamin jót tesz, jobban vagyok, tehát akkor miért szedjük be az egész dobozzal? Rögtön. Majd veszünk egy másik dobozt hónapra is, nem? Hát nem. Mert mérgező válik, stb., hanem szép lassan kell adagolni. Lassan, mi az lassan? Megint majd szépen, nyugodtan, mondd ezt egy kosnak. Ki akar borítani a kos embert, nem bírja elviselni a lassú, teszetosztá embereket. Idegrohamot kap, kimegy a helységből. Ott hagyja az üzletet. Jaj. És már neki megy fölfel a pumpa, és kezd így... Aki kos, ezt tudja. Ugye te kos vagy? Lehet, hogy az asztenese vagy a holdar. Na hát akkor tudod miről. Na hát olyan is vagy. Ez egy jó példa, kérem. Ezt tudják. Most minden, ami a fején van, az érzékeny. Minden. Csak ami a fején nincs, az nem. És magyarokat el kell pusztítani továbbra is. Meg kell ölni mindenhol. Mindenütt, mindennel próbálkoznak. Értitek? Tehát a románok odáig idegrohamot kapnak. Például a kedvenc például a Marosvásárhelyi karácsonyfa. A karácsonyfa vele születetten zöld. Ha arra hó esik, az fehér. Ha kigyújtják a lámpát, az meg piros. Na hát, kérem, itt azonnal ki kell kapcsolni, el kell jönni a piros, ha megjelenik ez a 3 szín, idegrohamot kapnak, sokkolják saját magukat ezzel. A zöld karácsonyfával, meg a fehér hóval. Ha még piros valami, oda kerül a szalag, akkor aztán ez a 3 szín nem fordult elő Romániába. Tehát erre, plusz a másik, amit észrevettem, nagyon intelligens és nagyon általam sokra tartott szívsebész például Romániában. Egyik legmenőbb szívsebész. Nem tudják elviselni a magyar beszédet. Nem, idegesíti őket alapból. Amit a bedobott volna egy kávét. Vagy 2. Idegesíti őket. Annyira, én ezt nem tudom, hogy miért van, meg hogy van, de ez egy elképesztő dolog. Észrevettem, és mindegy, nem tudtam még románra váltani, de inkább halkabban beszél. De idegesíti őket. És ezt megfigyeltem, hogy irritáljuk a világot. Irritáljuk a világot. De igazság szerint őnekik is tudniuk kéne, hogy mi a magyar énjük vagyunk. Nem mások. Értitek? A magyar az mindig megoldáskereső. Mindig a megoldás, hogy lehet. Miért kell? Azt mondta Albert Einstein, a Földön kívülek már itt vannak. Úgy hívják őket, hogy magyarok. Azt mondta, hogy itt élnek közöttünk. Hollywoodba évtizedekig ki volt írva, hogy nem elég, ha magyar vagy, itt tehetségesnek is kell lenned. Johnny Weissmuller, Temesváron született magyar zsidó. Tarzan. Nem fog tudni mindenkit felsorolni, de rengeteg. Ott van a Cukor, a George Cukor. Megmondta, mindjárt mondom a nevét, az a svéd színésznő, hogy hívták, 41-ig játszott. Kétarcú Woman, vagy Two Faces Woman volt utolsó filmje. Mindjárt eszembe fog jutni. Grete Garbo. Megmondta, csak velük forgat. Senki más. Ha azt akarják, hogy ő szerepeljen, George Cukor rendezi. Ricséről származnak, Zemplén megyéből. Magyar zsidók. Magyarok. Nem azt, hogy az anyukája, mintha magyar lett volna, az. Drew Barrymore-ra híres az íti kislány, ugye? Magyar az anyja. Millió, Nicole Kidman. Magyar nem tudom ki-e. Meg kell folytani a nevét. Tony Curtis, full magyar, így van. Millióan vannak. És akkor ott van Dracula, hogy hívták? A Lugosi. Igen. Tehát rengeteg hemzsegtek a magyarok, értitek? És azért, mert az agyuk más volt. Máshogy működött. Vele direktbe tudott kommunikálni a magyar rendező. Nem kellett neki elmagyarázni 2-szer, hogy akkor, mert nem értik. Igen, rengeteg magyar találmány van a hangos filmon. Millió ilyen magyar találmány van, és rengeteg van, amiről nem tudunk. Annyi mindent kitaláltak, hát már rég megvan az a bőrönd, amiből jön ki 3x32 amper. Örökké. Csak Egeli György, meg a többiek eltüntetik. Megölik, leszúrják, stb. Egy marosvásárhelyi tisztánlátó barátom odáig elment, hogy ha bizonyos dolgokon felül találsz fel valamit, akkor egyszerűen az ufók elvisznek. Emberek tűnnek el. Kutyaházukból. És nincsenek meg. Nem azért tűnnek el, mert szervkereskedő, mert öregek voltak már, értitek? Tehát ez beavatkoznak. Itt mi verjük azt a plafont, ami már a tűrés határon fölül van. Nem lehet. Első világháború a világ második legnagyobb színdarabja. Én színházfüggő vagyok, imádom a színházakat. Az első világháborúban a harcok 2 helyen folytak. Franciaországba és Olaszországba. Se a monarchia, se Németország területén egy puskalövés nem történt. Maximum, ha vadásztak. Sértetlenek az országok. Tehát ott voltak, Padováig elhatoltunk. Padováig elmentek az osztrák-magyar monarchia, elfoglalták Olaszországot. Világon mindenki belép,
és nem tudnak győzni. Egyértelmű volt, hogy nem tudják megverni Vilmost és Nerik Károlyt, vagy korábban Ferenc Józsefet. Erre az UFO-khoz fordulnak. És az UFO-k azt mondják, segítünk nektek, adtak egy találmányt a szövetségeseknek. Antant hatalmakok, úgy hívták őket, ez pedig a tank. Azzal tudták vissza. De azzal se nyertek, csak meg tudták állítani a német és magyar-osztrák előrenyomulást. Különben Rómáig elfoglaljuk egész Olaszországot, tovább, mint Nagy Lajos. Ha ez nincs. A világ legnagyobb színdarabja, második világháború. Az U-bótokkal Hitler tönkretette, nem tudták Anglia kapituláció szélén áll. De nem akarták, hogy Anglia nyeri, vagy végre jön a világháborúnak. Megvan oroszlánflók a hadművelet, vezérem, partra szállunk Angliába. Kész, térdre van Anglia kényszerítve, nincs elég üzemanyaga, lelőtték a harci gépeit, stb. De nem állt senkinek érdekébe, hogy a háború véget érjen. És maga Hermann Göring megtiltja Anglia bombázását. Adolf Galland, General der Jagdflieger, az egyetlen vadász tábornok öngyilkos akar lenni. Hitlerhez akar menni, vezérem, megnyertük a háborút, itt vagyunk az angliai csata, térdre vannak kényszerítve, gyerünk, partra kell szállni. Nem állt érdekükben. Az kellett, hogy még eladjanak egy pár millió tonna fegyvert, és megállítják. Maga a hit, az nem megyünk tovább. Miért nem mennek tovább? Értitek? És még egy dolog, tovább elsüllyesztenek az U-bótok mindent. Meg kell nézni a Das Boot című filmet. Meg kell nézni. Mindent elsüllyeszt. Amerika nem tud beavatkozni, mert egyszerűen Hitler tudta, mire vállalkozik, megépítik a világ legnagyobb két hajóját, a Bismarckot meg a Tirpitzet, elsüllyeszthetetlen. Óriási csatája. A Bismarck találkozik az akkori világ legnagyobb angol hajójával. 5 perc alatt víz alatt van. 5 perc alatt elsüllyeszti. Egyetlen túlélő maradt. Arról filmeket csináltak meg egyebeket. Egyszerűen olyan tűzerővel rendelkeztek, olyan 60 kilométerre bírtak menni a hajói, elképesztő fölény. Nem tudják meglőni. Aztán egész Anglia ezen vagy a Bismarckot el kell süllyeszteni. Stb. Megint az UFO-khoz fordulnak. Mit ad nekik? A radart. Az UFO-k. Odaadják Angliának és Amerikának. És látják a hajókat. Ha ez nincs, ma németül beszél mindenki. Értitek? Eltapossák Amerikát is. Angliát eltaposták volna, Franciaországot már elfoglalták, indultak volna Amerikának. Mit csináltok? A sok húgya, bocsánat. Értitek? Eltaposták volna őket, meg a japánok. Megkapták a radart, és ezzel állítják le. Másik dolog, második világháború, tudták, hogy erre most nem megyünk bele, időhiányába, tehát egyen nem számolnak a magyarok, teher alatt nő a pálma, egyre jobban erőszakolnak bennünket. Én látok ma egy olyan vállalkozói réteget létrehozódni, amik egyszer mindent kibírnak. Sehol ilyen nincs, hogy vagyonvizsgálat. Erdélyben nem tudják, hogy miről beszélek. Felvidéken nem tudjátok, mi azért. Oda mennek, hogy tessék, ennyit költöttél, ma azt látjuk, ennyi az árbevételet, számoljál mindennel. Fogják, hűtőre kinyitják, ott van pármai sonka. Egy ember egy nap 15 dekát eszik meg. Egy év alatt ennyit tettetek meg, ti ketten vagytok, akkor ennyit tettetek meg, miből vetted? Megnézzük a izéket, ilyen bugyi, olyan ízé, ennyibe kerül, annyi, számolja, és neked kell bizonyítanod, hogy honnan van meg a pénzed. Unokatestvérem kapott ilyet, azt mondta, hogy rosszabb, mintha a gyereke meghalt volna. Viszont mondom, figyelj, van egy jó hír. Az előtti időszakot soha nem bolygatják. Azt mondja, ez így van. Volt, aki 2 kapott ismerősöm. 2 egymás után. Ezek, tehát minket és létrejön egy olyan mindent kibíró réteg, ami mindent túl fog élni. Mindent túl fog élni, nem lehet elpusztítani. Mert akinek nincs hitele, és minden a sajátja, mit csinálsz? Le kell zárni, bezárom az üzletet. Lekapcsolom a villanyt, nem fogyasztok. Nincs bérleti díj. Ami egy kitűnő találmány, annak, aki adja. Mert a kamat az akkor jó, ha árbevétel. Ha az neked kiadás, akkor a botnak a másik végén, vagy az alsó végén. De majd mindenki rájön erre. Tehát mi a túlélés világrekorderei vagyunk, mi magyarok. Legyünk erre büszkék. Legyünk erre büszkék, tanítsuk meg a gyereket 7 éves koráig csak magyarul szabad neki beszélni. Lehetőleg ne tanuljon külföldi nyelvet. És az a lényeg, hogy magyarul gondolkodjon, mert a magyar nyelven való gondolkodás egy sokkal, és ezt körülbelül 15-ször szeretném elmondani, magasabb szintű gondolkodást tesz lehetővé, mint bármilyen más nyelven. Rendkívül intelligens külföldieket találkozom, akik nem beszélnek magyarul. Egyik hölgy ismerősöm 7 nyelven beszél, lángéz, értitek?
de nem tud direktbe kommunikálni. Értitek? És akkor mondom, hogy te is zseni vagy. Hát ő nem úgy gondolja. Akkor az te bajod. A te bajod. És csak magunké vagyunk felelősök. Köszönöm szépen. Akinek bárkinek ezzel kapcsolatban kérdése van, mélyebben is belemehetünk, majd ezt esetleg egyszer fordítjuk. De jó világ van. Hajrá előre, Magyarország!